Éltek, srácok? Éltek? Ha lelősz, akkor nem. Lőhetek, vagy inkább ne helyezkedjetek szét. Megadod? Megadod, mondom. Én megadom. Jó, nem lövök rá szívesen. Ne lőjek? Melléd, jó? Hát megpróbálom. Szép volt? Be volt biztosítva a puskám elsőre, nem tudtam rádlőni. Szép volt egyébként. Amikor legugoltam kibiztosítani, akkor már jött a sorozat. Meggyógyultam. Köszi. Az ki be volt biztosítva a puska, amikor rá célozta, de jó megsorozta. Szép volt.